Rálőtt a szomszéd kutyájára a tiszafüredi férfi, mert zavarta annak ugatása Tiszafüreden. Megrázó tudósítás következik. Egy helyi lakos bement Tiszafüreden kora esti időben a szomszédja lakóházának udvarára, és légpuskával rálőtt a tulajdonos kutyájára, mert zavarta az ebugatása. A kutya a jobb melső lába fölött sérült meg. Stábunk megtalálta a házat, de a tulajdonos nem kíván nyilatkozni. A bejelentést követően a rendőrök elfogták és előállították a tiszafüredi rendőrkapitányságra a bűncselekmény elkövetésével megalapozottan gyanúsítható 66 éves férfit. A nyomozók a légpuskát lefoglalták, és F. Istvánt gyanúsítottként kihallgatták. A tiszafüredi rendőrkapitányság állatkínzás vétség elkövetése miatt folytat büntetőeljárást. Egy helyi lakos bement Tiszafüreden 2020. május 15-én 18 óra körül a szomszédja lakóházának udvarára, és légpuskával rálőtt a tulajdonos kutyájára, mert zavarta az ebb ugatása. A kutya a jobb mellső lába fölött sérült meg. A bejelentést követően a rendőrök elfogták és előállították a tiszafüredi rendőrkapitányságra a bűncselekmény elkövetésével megalapozottan gyanúsítható 66 éves férfit. A nyomozók a légpuskát lefoglalták és F. Istvánt gyanúsítottként kihallgatták. A tiszafüredi rendőrkapitányság állatkínzás vétség elkövetése miatt folytat büntetőeljárás. A szomszédok megdöbbentek az eseten. Ez nagyon csúnya dolog, hát ezt el se tudom képzelni. De miért lövöldözik? Talán zavarta. Hát zavarta. Hát erre úgy is tudja, hogy rájönnek. Hát nem tudom, hogy miért. Nem értem az ilyet. Én nem bántanám a kutyákat egyáltalán, úgyhogy én nem szeretném, hogy ilyen történjen. A kertvárosban lakókat nem zavarja kutyák ugatása. Egyértelműen állatkínzásnak tartom, más módja is van az ilyennek. Itt az utcában rengeteg a kutya, nekünk is volt három, most már sajnos csak kettő van. Szomszédokban kutya van, nem zavar. Tehát a kutya ezzel jár, ők ugatnak. Emberek beszélnek, kutyák ugatnak. A büntető törvénykönyv szerint az a személy, aki gerinces állatot indokolatlanul oly módon bántalmaz, vagy gerinces állattal szemben olyan bánásmódot alkalmaz, amely alkalmas arra, hogy annak maradandó egészségkárosodást vagy pusztulását okozza, vagy állattartónként háziasított emlős állatot, vagy az ember környezetében tartott veszélyes állatot előzi, elhagyja vagy kiteszi. Vétséget követel, és 2 évig terjedő szabadságvesztéssel büntetendő.